azt tudjatok össze, jó? Mert sokkal erősebbek vagytok! Hurrá, hurrá, hurrá! Legyen rendben a tényelés! Nem látom. A lányaim, amikor oldások voltak, alig idősebbek, mint önök itt néhányan, akkor azt mondták, a kedvenc meséjük a szép szívű lány volt. A szép szívű. Nem azt számított, hogy hogy nézett ki. A szíve legyen szép. Ugye, ez nagyon fontos. Szép-e valakinek a szíve? Hajlandó-e a magyar emberre támadni? Hogy a kiszolgáló hatalom ellen lépne fel? Fiúk, a másik oldalon szeretném jelezni, hogy itt van az esztes rói, együttéssel gyertek közelebb! Hirdetünk a másik oldalon, nektek szabad a pálya, mindenki átjött ide hozzánk! Egy lépéssel gyertek közelebb hozzánk! Nem járulok hozzá ehhez az akcióhoz, hogy az én pénzemből, meg itt mindenki pénzemből... Mi pénz megy el? Ez az akció sisakod volna. Mit tartok hozzá? Nem neki kéne, ott a góréjuk, hát meg ő neki kéne mondani. Hát ők azt csinálják, amit ő mond. Meg a szállaitokat azt kocsizetitek is. Hát a drótos. Hát se hazamentek. Mit mondhatod a szerelmeteknek? Magyarok ellenségek osztatok el. Magyar emberek ellen. Megütöttetek 50-60 éves embereket, nőket. Mentétek a félrehajthoz, aki kivesz egy családot. Tudjátok-e, hogy amikor egy házat elvisznek, kérde a zsinogamat, amikor egy házat elvisznek, akkor egy gyerekeket állami gondozásba veszik. Állami gondozásba. És utána 4-5 évig sem kapják vissza a család a gyerekeit. Van egy devizahiteles, akit 4 évvel ezelőtt kitettek. Az összes gyerekét elvették. Már van neki lakása, van munkahelye, és nem kaphatja vissza. Egy perc alatt elviszik a gyerekeket, és 4-5 év család nélkül. Már nem ismerik meg a gyerekek az apjukat. És ti ebben segítkeztek. Ezt kell nektek csinálnotok. És hogy gondoljátok, hogy ez jó, vagy szép. Én biztosra veszem, hogy mindnyájan jó emberek vagytok, mindnyájatoknak van lelke, de azért egy nagyon röviden beszélek ezekről a végrehajtóktól. Magyarország szolgója, a Császi Ferenc 1 milliárdot gyűjtött össze azon, hogy ti itt álltok és védjétek őket. Van közöttük egy olyan végrehajtó, úgy hívják, hogy Radics Csaba. Ilyen nőket, meg olyan nőket látogat meg egyedül, ezért is vádolja a bíróság, ezért van most bíróság előtt, csak mivel ti védjétek meg hatalmat adtok a kezébe, nem csukják le. Az a megállapodás, hogy oda megy ilyen védtelen nőkhöz, és szexuális szolgáltatás fejében felfüggeszt a végrehajtást. Vagy sorolhatnám, hivatali növesztegetés, hivatali visszaélés, minden végrehajtó ellen van 4-5 bűncselekmény a bíróságon. Aki itt bent tartózkodik a házban Zoltán Evente, mi büntető eljárásról folyamatban ellene, talán még emlékezték a testvérére, aki 50 ezer forintért eljárverezte a 6 milliós autóját egy szerencsétlen embernek. Ugye, milyen érdekes, hogy kit védtek? Ennek a Zoltán Leventének az egész családja öten vannak, generációkban végzik. Mind végrehajtó, mind diszipolozza az embereket. Peti szendvics? Együnk a fejünk. Szendvicset, fiúk valaki? Úgyhogy egy kicsit a hazamentek el lehet gondolkozni, mert holnap ez az internetet, megnézni, hogy egyáltalán miért adjátok a neveteket. De nem is a neveteket, mert nincs is adjatok név, hogy ti is csak egy szám vagytok, és ha már a kutyáknak is nevük van, el lehet gondolkozni, hogy kit védtek. Na nem a nevetek a fontos, hanem a lelkiismereteketek. Hogy kit védtek, kit szolgáltok. Igen, de nagyon kíváncsi vagyok.
az általában egy tüntetésről, ideál Budapestre, hogy nehogy kapcsolatba kerüljön a családba. Én biztos vagyok benne, hogy közületek is nagyon soknak van hitele, devizahitele. Előbb-utóbb tízsorra kerültök, ki fog benneteket megvédeni? Nézd meg a társaidat, nézd rá mindegyik a szomszédjára. Oda fogtok állni egymás mellé, hogyha lakoltatják ki valamelyik kötöket? Ha ott vannak! Hagyj! Vagy csónyogzom átadjátok a házaitokat, amiért bűtöltetek egy életen át! Most mellett állnak! Melyiket választátok? Nézd meg a szomszédot, Szenő! Nem, nézd a szomszédodat, nézd! De akkor ott áll! Nézd meg a szomszédodat, oda nézd a Szenőbe! Akkor... Tudok mellette is állni? Amikor viszik majd a lakását, vagy az anyukád lakását, viszik majd, ki fogsz majd mellett állni? Akkor is ide jönnek a kollégáid, így fogják be elállni a sort! Ide az közünk! Nem állsz ugye? Mert érted a hivatásodat! Még van az ajtót! Nem mered azt mondani, hogy elég! Hogy jól leadom ezt a szolgálatot! Nem nézem a szemeteket! Azért a keserves pár tízezer forintért csináljátok ezt, amiből tulajdonképpen fizetitek a sárga csekketeket. Gondolkozzatok el, ha azra mentek, hogy a továbbiakban mit fogtok tenni? Szolgálni ezt a bűnös rendszert és ártatlan emberek ezreit pakolni utcára a ti segédleteketekkel. Négy, most már 4000 ember alatt ebbe a devizahitelezésbe bele. Nézzétek meg egymás szemét, ne röled álmulj, a saját szemét néz a társadnak. És vered mélyleg magadba, hogy van ez? Hogy 4000 ember halt ebbe bele? Miről meg most? A gerőltek gyomrába! 8000 ember él! A Bozai hegyekben, kolóniákban élnek! Úgy élnek, hogy anyuka, a fia és annak a fia! 15 évet! Drága székehölgyem! Mit szólnom mindehez? Anya lesz! Ön anya? Vagy még hajadom? Nem lesz sosem, hogy... Nem szólalhat, tudom, de érzi, hogy miről beszélek. Csak kacsincs, nem látom a szemét, hogy sem. Senki nem látja. Nem leszel, mert nincs rá. De anya lesz, anya lesz, csak nem mindegy, milyen anya lesz. És akkor a gyerekének milyen sorsa lesz? Megkérdezni! Elveszik tőle, akiratmondhatják! Erre utóban! Mindjárt úgy, hogy el lehet gondolkozni ezeken, fel lehet bekozni az internetet, és utána nézni egyetlen végrehajtónak, hogy milyen tevékenysége van. Az akkor úgy kezdődött, hogy én, Póka László, és én nagyon büszke voltam akkor magamra. Irbátorban volt, több mint 3 hónap kiképzés után kustunk a homokban, lövészárkodástunk, akadálypályát futottunk. És amikor ezt az esküt mondtam, akkor nekem nagyon dobogott a szívem. És a szerelmemre gondoltam. Arra gondoltam, ha őt bárki bántaná, akkor az életem áll rám is. És én akkor azt komolyan gondoltam. Ti szerintetek a családotokat kibántja most? Bántjuk. Ezek a hölgyek bántják a családotokat? Ők vannak ellenünk. Hogy az a kis egyványomra gondolom, aki elvette a pénzüket. Van nektek a vizahiteletek? A családotokban figyeljetek rá, fiúk, nyugodtan, vagy legalább nézzetek egymás szemébe. Mert nem hiszem, hogy a közöny majd magyarázható lesz a lelkiismeretetnek. Nem magyarázható, fiúk. Mert ott van a családotok, aki tudom, hogy szenved a pénzhatalomtól. Aki most még lehet, hogy nem tartozik a deportálásra váró szegények közé, és azért nem, mert még ti itt álltok, és visztek haza valamennyi pénzt. De ha elveszik a mi házainkat, és el kell mennünk az országból, akkor már nem kellett ide. Ti csak addig kellettek, amíg ellenünk hagytok, amíg van ki ellen lenni. Utána ki fognak tenni az utcára, ide hozzák a sajátjaikat, és nektek annyi. Jöhettek utánunk. És mi lesz a családotokkal? Mi lesz a párotokkal, a szerelmetekkel? Mi lesz a szüleitekkel, a testvéretekkel?
büszkén mondják, meséltétek el nekik tegnap előtt, hogy mit tettetek. Büszkék voltatok rá. Elmondtátok azt, amikor a nép azt kiabált, amikor betettetek engem a furgonba, hogy gyilkosok. Elmeséltétek? Lehet, hogy ők is ott voltak a sorban. Lehet, hogy ott voltak, és ők is azt mondták rátok, hogy gyilkosok. Nem hiszem, hogy ezt el lehet viselni könnyedén. Ott van rajtatok ez a pajzs, és alatta magyar szív dobog. Magyar szív, érző szív, és ti is maga mentek, és lesz a családotok. Tegnap előtt nem mindegyik volt az. Varga Magdi, vérmet adom. Kicsi ház az otthonom, nem hittet, hogy nem adom. Pedig jobb, ha elviszed. Az én házamat nem viszed. Tűrtem sokáig csendesen, és vártam, hogy jöttek. De az árvát jól szabál. Nem hallgatom már tovább. Ilyeneket fog csinálni, mint tudom én, nagy Magyarország. Kiradló panacitára. Itt az idő, nincs tovább. Magyar robogó alatt, hatra készen áll a hal. Egyetemként füst hat el. Lelkét soha ne hagyja el. Véget érdi a lelkét. Ne hagyjuk a hazánkat. Ezt mondtam. Isten előtt fogadom, ha kell, a véremet adom. De a házat nem hagyom. Ti hagyjátok? Magyarországot elakni.